Hanuka, ez a közismert téli zsidó ünnep, arra emlékezik, hogy időszámítás előtt 165-ben az ókori Izrael területén a kis makabeusok serege csodálatos módon legyőzte az elnyomó asszír görög seregeket, kiűzte őket az országból, és megújította ismét a vallásgyakorlást, bement a jeruzsálemi szentélybe, a nagy templomba, fölavatta azt ismét, és meggyújtotta volna a hétágú menórát, gyertyatartót, amely jelképe a zsidó nép és Isten örök kapcsolatának. Amikor a makabeusok bementek a szentélybe, és keresték azt a különleges olajat, amivel meg lehet gyújtani a menóra lángjait, akkor 8 kancsó olaj helyett csak egyetlen egyet találtak. Ez az egy kancsó olaj, ez csak egy napra lett volna elég, az új olaj elkészítéséhez pedig 8 kancsó olaj kellett volna. Meggyújtották ezt az egy adag olajat, és csodálatos módon 8 napon át égett. Erre a két csodára emlékezünk Hanuka ünnepén. Hanuka ünnepén egy 8-ágú menórát gyújtunk meg. Ez a menóra emlékeztet bennünket arra a 7-ágú mécsesre, ami valamikor a jeruzsálemi szentélyben, főtemplomban állt. Ma viszont ennek a mécsesnek 8 ága van, hiszen arra a 8 napos csodára emlékezünk, amely Hanukakor történt, hogy az egy napra elegendő olaj 8 napon át égett. Hogyan gyújtjuk meg ezt a mécsest? A 8 napra emlékezve úgy tesszük ezt, hogy minden este egyel többet gyújtunk. Először csak egyet, utána még egyet, utána már 3-at, következő estén már 4-et, egészen a 8. estéig, amikor már 8 gyertyánk ég a mécses tartóban. Miért így gyújtjuk meg a gyertyát? A Talmud azt mondja, héberül, málim be kódesve én moridin. A szentségben, a jóban mindig előre kell haladni, és nem visszafelé. Milyen fontos üzenete van ennek? Az életben, a jóban, a jó cselekedetekben, a pozitívban mindig előre kell haladnunk. Sosem mondjuk ma azt, hogy megelégszünk azzal, ami tegnap volt. Mindig lássuk a mának az adott, aktuális feladatát. Lássuk azt, hogy ma azért élünk és azért vagyunk a világon, mert egy olyan dolgot, egy olyan feladatot kell megoldanunk, ami még tegnap nem volt feladat. Azok az eredmények, amelyeket elérünk ma, azok a mára szépek, de holnap még többel és még újabb dolgokkal kell szembenéznünk. Fontos üzenet ez, hiszen általában az emberek az életben, a fizikai, anyagi dolgokban soha nem elégszenek meg azzal, amiük van. Ha egy szép autónk van, akkor még szebbet akarunk. Ha egy szép házunk van, akkor még szebbet akarunk. A szellemi dolgokban viszont hajlamosak vagyunk megelégedni a jelenlegi állapottal. Hogyha tanultunk valamit, akkor úgy érezzük, hogy okosak vagyunk, hiszen okosabbak vagyunk, mint tegnap. Hogyha tegnap imádkoztunk egy keveset, akkor úgy érezzük, hogy ez már elég volt, hiszen többet imádkoztunk, mint tegnap előtt. Talán éppen fordítva kéne, hogy legyen. Az anyagi dolgokban igyekeznünk kell mindig gazdagnak érezni magunkat. Mindig úgy érezni, hogyha több van ma, mint tegnap, akkor az már egy óriási eredmény. A szellemi dolgokban viszont mindig előre kell haladni. A mának az újabb feladatait, az újabb szellemi kihívásait kell néznünk. Erre tanítanak bennünket a Hanuka lángjai. Ma már a 3. napját ünnepeljük a Hanukának. Kedves nézőink, Chag Sameach, boldog Hanukát kívánok!